Az alapszakasz követően a rájátszásban az A2 D csoportban folytatódik a bajnokság az Aqua Esze csapatai számára. A legutóbbi fordulóban a Százhalombatta három korosztályos együttesét fogadták a nyíregyházi városi uszadában Hatvani Péter tanítványai. A gyermekkorosztály képviselői szoros mérkőzésen veszítettek, a serdülők viszont magabiztosan győzték le ellenfelüket. Az ifjúsági csapatok összecsapása az utolsó pillanatig nyílt volt, a hazaiak a döntetlenért támadtak, de végül egy gólos győzelmet aratott a vendégcsapat. Igazából nem az utolsó támadáson ment el a mérkőzésünk, hiszen már az elején nem úgy kezdtük, ahogy kellett volna. Volt olyan helyzet is, hogy 4 gól volt a különbség a csapatok között. Én azt gondolom, hogy mindent megtettek a srácok, hiszen a ifi hiányunk, a 2004-es születésű játékosok hiánya nálunk nagyon megérződött. Százhalombattánál viszont én úgy gondolom, hogy annyira nem, és ez miatt kaptunk ki. Nem baj, igazából nagyot küzdöttek tényleg a srácok, amire büszkék lehetnek, és én is büszke vagyok rájuk, hiszen ez egy igazi vízilabda mérkőzés volt. A hazaiak csapatkapitánya szerint a vereség ellenére is élvezetes volt számukra a találkozó. Nagyon intenzív volt a meccs, jól éreztük magunkat, ezek a pezsgős, gyors meccsek nagyon izgalmasak. Igazából az elején egy kicsit belealudtunk a meccsbe, de aztán egy pár jó lövéssel sikerült visszahozni a meccset kicsit a játékba, és onnantól pedig nagyon szoros volt a mérkőzés. Az előző fél évhez képest sokat jobb volt a csapat, nagyon fejlődött a csapatmorál, sokkal összeszokottabban játszunk, jobb a csapatjáték, és tulajdonképpen sokkal hatékonyabban tudunk játszani így az ellenfelek ellen, és sokkal nagyobbak az elvárások ebben a fél évben, már mint az elsőben. A három országos bajnokságban szereplő csapat mellett a fiatalabbak tornarendszerben játszanak. Szombaton Nyíregyházán lesz egy forduló. Két csapattal vagyunk, a gyerek 3-as korosztályból, 2010-esek. Az egyik csapatom tiszta lányból áll, a másik csapat pedig a fiúk. AB csoportban vagyunk, most lesz Nyíregyházán 25-én az utolsó középszakaszbeli forduló, utána majd a rájátszás lesz még, én úgy tudom, egy fordulón keretén belül. Nagyon fontos lenne, hogy most jól szerepeljünk, mert itt a dobogós helyek sorsa most fog eldőlni. A Debrecennel meg az Egerrel fogunk játszani a fiúkkal, a két egyik legerősebb csapattal, de már a Debrecent vertük meg, a Egerrel szoros csatát remélek, tehát nem fogunk beleszaladni valami nagyobb vereségbe, de egész jó állapotban vagyunk, felkészültünk, úgyhogy ez menni fog. A lányok szerintem most két könnyebbnek mondható meccsen fognak vitézkedni, remélem, mert a Kazincz Balcika ellen meg a Aquatix Miskolc ellen fogunk játszani. Remélem, hogy a közönség azért jól fog szórakozni. A gyermek, a serdülő és az ifjúsági csapat a következő fordulóban vasárnap Érden a Sportliget Ese ellen száll medencébe.